mindenkinek, én Kodghost fan vagyok, és ebbe a videóban játszani fogunk Stumbleguys-t. Jó. Le van halkítva a játék, jó? Igen. Hogy mondhatsz ilyet szegény karakterről? Hát jó az, ha... Hát igen, azért boxol! De ne villámozz, mert akkor hát... I am the Hunter gang. Jó. Jó, nyugi. Nem. Senki nincs senkivel, tesó. Jó, ne rugdossuk egy... Na! Simon! Simon, nézd, ki van számolva. Ide kell állnod, ha tüskés jön. Hoppá, te... Nézd, ez ki van számolva. Én voltam olyan ügyes, és ki tudtam számolni. 4-esnél van így. 1, 2, 3, 4. 2 vév is, megvan a rekordja. Gyerünk, Simi! Ne. Ez a Mi van, testvér? Mi van, tesó? Patrik, miért mondod, hogy... mi van? Nem árt, tesó, ezt miért mondtad? Nem. Hát labdám van akkor... Hát mivel van lélabdám. Ja, jó. Hát én azt még nem annyira merném beadni. Vagy hát én. Mert enyém a bal. Akkor nem cseréltek meg. Gyere. Vagy nem? Nem tudom. Így nem tudom. Most megcseréltük. Azért. Gyere. Úgyis jó. Igen. Mindegyik tauntnál a felkiáltója van. Bocsánat, hogy itt magyarázunk, csak hát van egy barátunk, aki nem a legjobb a Stumble-be. BB. Nem. Tör nekem. Írom, hogy káros. Lobda vagy nem? Jó, menj. Harminchárom. Anya. Patrik. Új. Patrik, amúgy egy párszor én is ott adom be, ahol te. Nem baj, nincs benne a videóban. Mert ő is egy kutya. Hát ez most már könnyű amúgy. Jokerrel mi mindent megcsinálunk. Itt az egyetlen egy dolog. Örülj neki, hogy van almad. Az orvos messze tartja.
Vév 44, jó, az hagyjad. 44. A baj, hagyjad, jó az. Na. Jaja. Vagy hát egy. Na. Gyerünk, gyerünk. Hívjatok meg. Patrik, hív meg. Akkor. Jaj, is jó. Fáradt vagyok. Mondjuk aludtam, de nem sokat. De hogy olyan jók vagyunk, 44-ig elvisszük is. Ó, de jók. Hát én komolyan... Már csak a Simonnak kéne komolyan venni a játékot. Hát, igen, szerintem is. Szerintem is nagyon komolyan veszed. Igen, szerintem is. Nem veszed komolyan. Nem tudom, azok skillek. De én meg majdnem kiestem V1-nél. De, hogyha nem jön az al, akkor kiesek. Patrik. Patrik, látod? Én be tudom adni, látod? Nem. Igen. Igen. Nézd, ilyen. Jaj, de. Igen. Ha nem nézel, akkor véged. Kuta. Kuta! Kuta! Ügyes kuta. Ügyes kuta vagy. Ügyes kuta vagy. Ja, és aki akar live-ol, aki akarja nézni a live-ot, az majd legyen itt, nem tudom, 15 órakor, szombaton, vagy nem tudom, valamikor. Patrik, mit csinálsz? Nem baj. Majd valamikor, majd kihirdetem, hogy live van, aztán gyertek. Vagy majd amúgy is látjátok. Ha vagytok olyan kis jó fejek, hogy nézitek a live-omat. Igen. Ugyanolyanok vagyunk. Ugyanolyanok vagyunk, bro, hagyjál már. Hallod, ugyanolyan jól játszunk. Miért? Ja, mondjuk ő is élt tényleg, amúgy tényleg jobb. Jó. Meg ő például tudja izét is. Patrik. De mit csinál? De ne hagyjál olyan szar! Nem baj, de kérlek, Patrik, ne legyél ilyen szar. Ja, ha tudom. Mi az? Vagy mi az? Jump glitch vagyok.
Ja, és nem Glitch a Hunter barátja. Azaz, aha, én vagyok Mangelo. Mi? Az a legjobb játékos, Mangelo. Na? Na persze. Na, persze. Egyszer meg lesz. Miért? De hallott? Ne, 50-ig eljött. Elzéltük, Patrik, mit izéltem el? Mit kezdtem el, Patrik? 50-ig volt. Ugorj! Bocs. De a Mangelo, vagy hát azt... Jó, azért nagyon gyönyörű. Szép. Itt maradj, amíg tüskés van, addig maradj. Hát... Gyere! Egyszer amúgy majdnem megcsináltam ezt is. Play game. Azt amúgy csak hátulról majdnem azt csak hátulról láttam. Összekezd. Na, gyerünk, várj, hol tartunk? 12. Nem baj neki. Jó, így gyere, vagy ott, akkor. Skill. Akkor a skilleket próbálok. Igen, azért mert én labdával voltam. Egyszer én is voltam. Simon és a visszaugrás. Simon és a visszaugrás. Lézer. Lézer tűz. Én régen csináltam a falon átugrás, hagyjam. Látom, nagyon szép volt az a visszaugrás. Keresem. Patrik? Igen, ismerem. Hát nekem nem. Hát mert ugye a Simonnak nincs labdája, aztán nem tudja ezt a trükköt. Nehogy. Ne. De Patrik. Hát ennyi volt a videó, és majd máskor talán eljutunk több évig. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, és lájkoljatok,
Ha nem tetszett, akkor meg semmit nem csináljatok.